Szerbiában a 2010-2011-es tanév óta egységes felvételi rendszert vezettek be. Ez azt jelenti, hogy a nyolcadikos diákok az év végén kísérettségit tesznek, és az azon szerzett pontok alapján kerülhetnek be a középiskolákba. A felvételihez szükséges összpontszáma következőképpen alakul ki. A maximálisan elérhető 100 pontból 70-et az iskolai eredmény alkot, majd pedig a maradék 30 a kísérettségi alapján adódik hozzá. A záróvizsgán 3 teszt van. Egy matematikából, egy anyanyelvből és egy összevont teszt, amely a többi tantárgy alapjaira épül, mint a biológia, fizika, kémia és mások. A diákok ezeknek a pontoknak az összesítésével kapják meg a kísérettségén elért eredményüket, amellyel később bekerülhetnek a középiskolákba. A szakiskolák esetében egy orvosi vizsgán is át kell esni, mivel itt határozzák meg, hogy a diák alkalmas-e az adott szakma végzésére. A középiskola kiválasztása egy úgynevezett kívánságlista alapján történik. Erre a diákok több intézmény több tagozatát írják fel. A rangsorolásnál, amennyiben a diák eredménye nem elegendő a listán első helyen szereplő tagozatra való bekerüléshez, akkor mennek a lista második tagozatára, és így tovább, míg a diák be nem kerül a kívánt szakok valamelyikére. Mi most ebben szeretnénk segíteni nektek, hogy meg tudjátok találni azt a szakot, amelyen tovább szeretnétek tanulni. A magyar diákok Újvidéken és a környékbeli településeken 6 iskola 9 tagozata közül választhatnak, ha anyanyelvükön szeretnének tanulni. Olyan szakmákat is választhatnak a diákok, amelyeket Szerbiában sehol máshol nem tudnak magyar nyelven tanulni. Ismerkedjetek meg az újvidéki temerini és futaki iskolákkal! A Bogdán Suput képzőművészeti iskola a Zentai Bújai Tehetséggondozó Gimnázium mellett az egyetlen oktatási intézmény, ahol a magyar ajkú diákok képzőművészeti szakirányon tanulhatnak. Az iskolában az idén egy magyar tagozat nyílik. A képzőművészeti technikus szakirányra 20 diákot vesznek fel. Az idei iratkozók elsajátíthatják a képzőművészet alapjait, amelyet később az egyetemi tanulmányaik alatt tovább tudnak fejleszteni. Az oktatás nem a megszokott módon zajlik, főleg egyénre szabott foglalkozások vannak. Főleg individuális a munka, tehát minden tanít, másképpen van megszervező, mint egyébként a középiskolában a tanítás. Tehát igen, van az a frontális rész, amikor a tanár elmagyarázza, meg utasításokat ad, de utána tehát mindegyik diákot személyesen meg kell közelíteni, mert valahogy a művészet hogy olyan ág, amivel tehát a személyiséget kell fejleszteni, meg mindenkivel másképpen kell tulajdonképpen beszélgetni. Más kell mondani neki, hogy fejlődjön. Az itt tanuló diákok a szobrászat és a festészet mellett a számítógépes rajzolás alapjait is elsajátíthatják. Az iskolában eltöltött 4 év alatt a tanárok és a diákok közösen próbálják megtalálni azt a művészeti ágat, amely megfelelő a tanuló számára. Ezért a diákoknak nem is esik nehezükre tanulni, mivel azt csinálhatják, amit szeretnek. Alkotatok valami újat, és hogy akármikor csinálom a munka, az nem munka, hanem élvezem a folyamatot. És egyébként hogyan vagy megelégedve az iskolában kapott tapasztalattal, tudással? Hát mindenki nagyon kedves, és mindenki érti a dolgát. Az általában tőlünk függ, hogy mennyit veszünk át abból, amit nekünk nyújtanak. A diákok többsége a Bogdán Suput képzőművészeti iskolában eltöltött 4 év után az Újvidéki vagy Belgrádi Művészeti Akadémián folytatja tanulmányait, de sokan vannak olyanok is, akik Magyarországra mennek fejleszteni a képességeiket és tudásukat. Azok a tanulók, akiket az orvostudomány, az ápolás érdekel és hivatásként tekintenek arra, hogy segítsenek az embereken, azoknak az április 7-e egészségügyi középiskolát ajánlanánk. Itt a következő tanévben egy 4 éves szakon tanulhatnak a most felvételiző diákok. Az egészségügyi nővértechnikus tagozaton 30-an tudnak majd tovább tanulni. A végzősöktől azt szerettük volna megtudni, hogy miért ajánlanák a felvételizőknek ezt az iskolát. Talán azért, mert nagyon sok tudást el tud sajátítani, és igazán megéri, mert tényleg egy olyan munka, amit tényleg mindenki szeretettel tud csinálni, és nagyon sokat tud segíteni a társadalomnak és az embereknek. Te hogyan vagy megelégedve egyébként itt az iskolában szerzett tudással, tapasztalatszerzéssel?
Fú, szerintem nagyon jó itt, tehát sok mindent meg tud tanulni az ember, persze szorgalmasnak is kell lenni hozzá, és sok a gyakorlat is kórházban, és itt is a tanárok jó színvonalon adják elő a tananyagot, úgyhogy szerintem én nagyon meg vagyok elégedve az egésszel. A diákok az iskolában jól felszerelt termekben tudják elsajátítani a szakma fortéjait. Az oktatás részeként sok időt töltenek kórházi gyakorlaton. A diákok munkája mindig egyre jobb és jobb. Látszik rajtuk, mikor első osztályban ide kerülnek, hogy még ismerkednek az egészségüggyel, de az idő folyamán a többségük mind nagyon megszereti, és a végére én úgy gondolom, hogy minden tanuló már megérdemli az ötös osztályzatot. Az egészségügyi középiskola elvégzése után, akik nem szeretnének tovább tanulni, azokra 6 hónapos kötelező szakmai gyakorlat vár, hogy később az egészségügyben tudjanak elhelyezkedni. Az újvidéki Mihályló Pupin elektrotechnikai középiskolában minden évben más szakon tanulhatnak az idei iratkozók. A 2016-2017-es tanévben egy új kísérleti tagozat nyílik magyar nyelven. A 4 éves számítógépes hálózat adminisztrátor szakirányra 30 diákot vesznek fel. Vajdaságban ezt az egyre keresettebb szakmát csak ebben az iskolában oktatják magyar nyelven. A képzés során nagy hangsúlyt fektetnek a gyakorlati oktatásra, hogy minél jobb szakembereket neveljenek. Az, ami fontos, hogy itt sokkal fontosabb a gyakorlati oktatás, tehát az, amit a diákok meg tudnak csinálni, szerkeszteni, ki tudnak programozni, össze tudnak állítani, cínezni, sokkal fontosabb az, mint esetleg az elméleti tudás, és még az méghozzá fontos, hogy a mi iskolánkban nagyon jó alapot kapnak az egyetemre, tehát büszkén mondjuk, hogy erős matematikánk van, és tovább tanul majd minden diákunk. Az iskola tanulói is érzik, hogy az intézményben megszerezhetik a megfelelő szakmai tudást és tapasztalatot, ezért nem is esik nehezükre a munka. Azért szeretem nagyon, mert számítógépeken dolgozunk, és nem pedig ilyen elektronikai dolgokon. Nagyon tetszik az, amikor vágunk, illetve valamilyen videót készítünk, vagy valamit próbálunk ebben felvenni. A Mihályló Pupin elektrotechnikai középiskolában a diákok a formális oktatás mellett 12 szakkör munkájában is részt vehetnek. Így például a robotikai, programozási és rádióamatőr szakcsoportos foglalkozásokon meg tudják mutatni, hogyan tudják alkalmazni az iskolában elsajátított tudásukat a gyakorlatban. Az újvidéki Szvetozár Márkovics gimnáziumban idén egy általános gimnáziumi szak nyílik. Itt 30 diák tud majd tovább tanulni. Az iskolában kiváló feltételek várják a gyerekeket. Minden adott ahhoz, hogy a diákok megszerezzék a megfelelő tudást és elsajátítsák a megfelelő tanulási módszereket. Kreativitásra és önállóságra nevel, és még mindig állíthatjuk azt, hogy a gimnáziumban megtanulnak a diákok tanulni. Megtanulnak szerveződni, különböző tanulási módszereket tanulnak meg. Ezt merem állítani, hogy a kollégáim is számos különböző módszerrel dolgoznak, és nagyon sok esetben az elsősök azzal szembesülnek, hogy te jó Isten, most ezzel mit kezdjek, akár gondolattérkép, akár egy T-táblázat, akár egy más tanulási módszer, amit nem csak egy tantárgynál alkalmaznak, hanem későbben akár a saját tanulási szokásaikat is másként alakítják. A gimnáziumot általában azok a diákok választják, akik a 8. osztály végén nem tudják, mivel szeretnének foglalkozni, vagy biztosak abban, hogy a középiskola után tovább szeretnék folytatni tanulmányaikat. Igazából nem tudtam 8. még mit szeretnék ugye jövőbe csinálni, és ezért gondoltam, hogy ez egy még plusz 4 évet ad, hogy eldöntsem, hogy mi is szeretnék majd egyszer lenni. Kapnak egy olyan tudást, amivel szinte az összes egyetemre beiratkozhatnak, és ahol helytállhatnak még például a szakegyetemeken is, mint például az elektrotechnikai is, ott is meg tudják állni a helyüket. A gimnázium után az itt tanuló diákoknak nem kell messzire menniük, mivel Újvidék egyetemi városként sokféle továbbtanulási lehetőséget biztosít. Akik eddig nem találtak megfelelő szakot az újvidéki középiskolákban, azoknak nem kell csüggedniük, mivel a várostól néhány kilométerre fekvő Temerinben és Futakon is tanulhatnak magyarul. A temerini Lukián Musicki középiskolában a 2016-2017-es tanévben a 3 magyar nyelven nyíló szakra összesen 60 diákot vesznek fel. A 4 éves tűzvédelmi technikus szakon 30, míg a gépkocsi szerelő és heggesztő szakirányon 15-15 diák tud tovább tanulni. A tűzvédelmi technikus szak népszerű, mivel egész Szerbia területén egyedül Temerinben van ilyen magyar nyelvű képzés.
Ez a szak nagyon érdekes. Tavaly előtt azért nyílott, mivel hogy az egész országban egyedül Nizsben van ez a szak, szerb nyelven, magyar nyelven, tehát egyedül Temerinben nyílott, úgyhogy egész Vajdaság felé szeretnénk terjeszteni a hírét. 4 éves szak, és ami nagy előnyt jelent, hogy a 4 év után ugye a diáknak már van valamilyen diploma a kezébe, munkába állhat, de folytathassa a tanulmányait egyetemen, elsősorban természettudományok, kémia, illetve más rokonos tudományok terén. Nagy lesz a kereslet erre a szakra, tehát minden vállalatnak 2018-tól kötelessége lesz alkalmazni egy ilyen végzettségű diákot. Annak ellenére, hogy a tűzvédelmi technikus olyan szakma, amellyel könnyen lehet munkát találni, az iskolában az osztályokat az előző 2 évben nem sikerült feltölteni. A hegesztő szakon is hasonló a helyzet, pedig hegesztőkből Szerbiában és külföldön is mindig hiány van. Az iskolában nagy hangsúlyt fektetnek a gyakorlati oktatásra, amivel a diákok is elégedettek. Minden jó, tanárok kedvesek, főleg a szaktantárgyal sokat foglalkoznak, szóval tetszik minden. Én ezt a szakot már évek óta szeretem, csinálni szoktam. Most mondjuk rá, szeretném befejezni. Mi az, amit igazán szeretsz ebben a szakban? Hegeszteni. Mindent. Amit lehet. Az itt tanuló gyerekek az iskola után könnyen munkát tudnak találni. Akik mégis úgy döntenek, hogy tovább tanulnak, azok jó alapot szereznek itt az egyetemi tanulmányaikhoz. Azok a 8. diákok, akiket az agronómia érdekel, azok a Futaki mezőgazdasági középiskolában folytathatják tanulmányaikat. Ebben az évben ide 30 tanuló tud beiratkozni a 4 éves mezőgazdasági technikusi szakra. Sokan azért választják ezt a szakmát, mert megfelelő tudást szeretnének szerezni a családi gazdaságok fejlesztéséhez. A szüleimnek és a nagyszüleimnek is mezőgazdasággal foglalkoznak, van egy mezőgazdasági gyógyszertárunk és egy kertészet, és akkor szeretném ezt majd valahogy folytatni. Azért választottam ezt a szakot, mert szüleim virágokkal foglalkoznak, virágtermesztéssel, és én ezt szeretném folytatni. Az iskola korszerű gépekkel és jól felszerelt tangazdasággal rendelkezik. A középiskolánk 100 hektáron terül el, szóval tangazdasága van neki, korszerű gépezettel, állatokkal, és hát minden feltétel megvan a gyerekeknek, hogy igazi gyakorlatot is szerezzenek, ami a mezőgazdaságot illeti. A mezőgazdasági technikusi szak egy általános szak, ahol a diákok megismerkednek a növénytermesztés, állattenyésztés és az organikus termesztés alapjaival is. Az iskola saját kollégiummal rendelkezik, így a vidékről érkező gyerekek számára biztosított az elszállásolás a középiskolai tanulmányaik alatt. A továbbiakban Zombor középiskoláival ismerkedhettek meg. A nyugatbácskai település 4 oktatási intézményében nyílik magyar nyelvű szak a következő tanévben. Először nézzük azokat az iskolákat, ahol 4 éves szakirányokon tanulhattok tovább. A Vejko Petrovi gimnáziumban a 2016-2017-es tanévben 30 magyar ajkú diák tud az általános szakra beiratkozni. Az intézményben nagy hangsúlyt fektetnek a nyelvtanulásra is. Ez a nyelvvizsga külföldön is elismert. A diákok ezt komolyan is veszik és kihasználják a lehetőséget. Az iskola nagyon büszke arra, hogy az itt végzett diákok 90%-a arra az egyetemre jut be, amelyre szeretne. A többségük ezekben a felsőoktatási intézményekben állami költségen tud tanulni.
A másik oktatási intézmény Zomborban, amelyben 4 éves magyar nyelvű oktatás folyik, az a Dr. Riprózsa egészségügyi középiskola. Itt a következő tanévben 30 diákot vesznek fel a gyógyszerészeti technikus szakra. Sokan az intézmény oktatási színvonalának jó híre miatt választják az iskolát. Az iskolában nagy hangsúlyt fektetnek a gyakorlati képzésre, amit részben az intézményben, részben gyógyszertárakban végeznek a diákok. A 4 osztály befejezése után az iskola diákjai könnyen munkához tudnak jutni a gyógyszertárakban. Azok, akik pedig tovább szeretnének tanulni, nagy előnnyel indulnak az egyetemen, mivel a természettudományi tantárgyakból, mint a matematika, fizika, kémia és biológia alapos tudást szerezhetnek a Dr. Riprózsa egészségügyi középiskolában. A zombori műszaki középiskolában is egy tagozatot indítanak magyar nyelven a következő tanévben. Ez egy olyan szakma, amelyet egyre kevesebben űznek, de ennek ellenére igen keresett Szerbiában és külföldön is. A hálózati villanyszerelő szakirányon a 2016-2017-es tanévben 30 diák tud majd tovább tanulni. Az itt tanuló diákok nagy része azért jött ide, mivel jókat hallott az intézményben folyó oktatásról. Az iskola kiváló körülményeket biztosít a tanulóknak, mivel a diákok nagyon jól felszerelt műhelyekben tudják a szakmájuk gyakorlati részét elsajátítani. Ez hasznos, mert a 3 éves képzés után már olyan gyakorlati tudással rendelkeznek, amelyet a munkájukban hasznosítani tudnak. A zombori közgazdasági középiskolában is egy tagozat indul magyar nyelven. A 3 éves szakács szakra 30 diák nyerhet felvételt. Az intézmény a diákoknak minőséges képzést nyújt, mivel kis csoportokban és jól felszerelt konyhákban végezhetik a gyakorlati képzést. Ezáltal pedig nagyobb lehetőségük van a szakmai fogások elsajátítására. A diákok amellett, hogy sokféle étel elkészítését tanulják meg itt az eltöltött 3 év alatt, elsajátítják a tálaláshoz szükséges kreativitást is. A szakácsok igen keresettek világszerte, és a Vajdaságban végzett diákoknak külföldön is jó hírük van. Arról azonban nem szabad megfeledkezni, hogy minden szakmát csak akkor lehet jól végezni, ha az ember hivatásként tekint rá, és az egész élete során fejleszti tudását. Ezért csak azt tudjuk javasolni nektek, hogy a kívánságlista kitöltésénél tartsátok észben ezeket a szempontokat. Sikeres kísérettségit kívánunk!